Nos igen, ez nem egészen a SWAT 4, úgyhogy azt hiszem ezt illene megmagyaráznom. Az egész úgy indult, hogy már decemberben játszottam volna a játékkal, de valamiért a DHI futárszolgálat nem találta meg azt az utcát, miben már 19 éve lakom a családommal. Ilyenkor az lenne a logikus, hogy a csomagot visszaküldik a feladónak, majd pedig telefonálnak a címzetnek, hogy most mégis mi van. Ez elvileg meg is történt, csak hogy a csomag útközben valahol eltűnt, és most nincs se a futároknál, se pedig az X-Stationnél. Mindezt jó pár e-mailváltásból tudhattam csak meg. A legrosszabb az egészben viszont az, hogy ez volt a cég utolsó SWAT 4-je. Viszont mutatja, mennyire korrektek és segítőkészek, felajánlottak helyette egy másik játékot, jelen esetben a Tomb Raider-t. Én nem mondom, hogy ezzel jól vagy rosszabbul jártam volna, bár sosem voltam egy nagy FPS király. Lényeg, hogy megérkezett a játék, úgyhogy csak azt szeretném mondani Freddynek, az X-Stationnek és a Hyde-nek, hogy